Sziasztok! Hazafújt minket a szél, és itt vagyunk Badacsony-Tomajon nyaralni egy kicsit. Bizony, és egy kicsit megmutatjuk nektek, hogy milyen ez a térség, és milyen külföldi magyarként nyaralni a Balatonon. Köszönjük ti is velünk Badacsony-Tomai kalandjainkat. Ahogy szemünk elé tárul az olykor tomboló, máskor békés, végtelen magyar tenger, átjárja lelkünket a nyugalom és a béke. Mindenütt ott a vidámság, a gyermek zsivajkacaj, és a víztükrén lebegő gigantikus képcsodák. A történelem, a hit és a kultúra. A mérhetetlen szerénység és a varázslatos lehetőségek. Kinek több, kinek kevesebb. Ó, igen. Eme gondterhelt és viharos időkben a béke egyik utolsó szigete. Balaton. Hol van Badacsony-Tomaj? Bármilyen meglepő is a Badacsonyi-hegy lábánál, és ahol most ülünk, az Badacsony-Tomaj egyik nevezetessége, a Szent Imre templom. Kevesen tudják, Badacsony-Tomaj az alacsony lakossága ellenére alig több mint 2400 fő él itt, a térség legkisebb városa is egyben. De város. De város. Egy nagyon cuki kis város, fogunk nektek még többet mutatni belőle, illetve abból, hogy mit tudunk itt csinálni, és a további fontos kérdésekre is válaszolni fogunk. De most menjünk a strandra fürdeni. Induljunk a strandra, mert ott meleg van. Ez nem Németország. Nem Németországban vagyunk. Ott vagyunk már, Ádám. Már mindjárt. Mennyi még? Még egy 5 perc. Kurva meleg van. Nyugodjál meg, mindjárt fürdünk. Megérkeztünk a strandra. Vajon wifi lett dollárra belépő? Vigyázzon, fiatalember, engedj, kedves só. Meg szeretném nézni, mennyibe kerülnek itt a bejutás. Aha, jó. Hát ennyi birodalmi pengőnk van még, ugye? Talán. Akad, jó. Köszönöm szépen. Jó napot, egy felnőtt belépőt kérnék szépen. Egy darabot, igen, és kártyával fizetnék. A Badacsony-Tomai strand kicsike ugyan, de rendezett, szép és tiszta. A személyzet pedig nagyon segítőkész. Lehetőségünk van különböző vízisportokra is, de mi olyat nem csinálunk. És természetesen ehetünk, ihatunk és szórhatjuk a pénzt mindenre is. Az árak azonban mindenhol nemzeti aranykoronában vannak, vagy valami ilyesmiben. Minden esetre mi is kényelembe helyeztük magunkat. Bérelünk napágyakat, igaz, Ádi? Igen, kényelmes kis NSZK-s testünknek. Így van. És hány krajcára? Meg tudod 1500 egy napágy, egy egész napra. Egy napágy? Nem egész 4 euró. Nem egész 4 birodalmi euró, Úgy. az 1500 krajcár. És kényelmesek. Így. Majd meglátjátok. Egészségedre, Bálint. Egi. A sport lassan el is fog már fogyni. Ilyen nagy melegbe. Hát ilyen meleget én igazából Münchenben nem sokat tapasztaltam mostanság. Nem tudom, Bálint, te hogy vagy ezzel? Szerintem, ha látjátok a felvételt és a bőrünk színét, akkor ez így eléggé egyértelmű, hogy ahonnan mi jövünk az NSK-ból, ott pont olyan 15-20 fokkal szokott kevesebb lenni nyáron. Azért annyival talán nem, de azért ilyen napsütés semmiképpen sincsen. Úgyhogy is mondjuk be fogunk menni a vízbe. Nagyon várom már. Gondolom, hogy Kisfaludy Sándor, VK Szabó Lőrinc is pontosan itt, vagy Kuldi Gyula is itt strandolhattak akár, bár akkor az nem volt még ilyen nagy meleg, mint ma. Hát ez lehetséges, hogy így volt, tehát ki tudja, aki hisz a klímavándorlásban, az gondolhatja, hogy abban az időszakban itt azért ez az általános 36-38 fok nem volt szerintem jellemző. Nem igazán. Ez kurva meleg, gyerekek, ezt komolyan mondom, tehát szakad is van a víz, igen. Totál elszoktunk szerintem ettől. Nem is tudom, hogy hozzá lehet-e szokni. Én nem tudom. És voltam otthon családnál, bent a házban volt 33 fok. Tehát ilyen melegben pusztolat. Tehát én nem bírtam aludni, de nagymamám is nagyon szenvedett végig. Ezt meg tudom érteni, nekem is ugyan az édesanyám is szenvedett, én is szenvedtem, mondom, teljes mértékig elszoktam ettől, és szintén hallottuk idén is, hogy ez további életünk leghidegebb nyara. Hát gratulálok hozzá.
Hát én is gratulálok hozzá. Ettől függetlenül ne csak panaszkodjunk, mert nagyon szép itt, nagyon jó a Balaton, láttatok pár képet a strandról. Nekem nagyon tetszik ez a kis falu itt, Badacsony-Tomaj, meg a Badacsony környéke. Város, ugye meg 2400 fős, város. Elnézést kérek a Badacsony-Tomaiaktól, a Közép-Dunántúl legkisebb városa. Így van. De már város, és nagyon cuki. Nekem egyébként pont azt tetszik benne, hogy most ezt nem bántásképp mondom, tényleg pozitívként, hogy nincs benne olyan semmi igazán fancy és különleges. Nekem tök autentikusnak tűnik. Abszolút, és a Balatonpart tök jó, illetve hát a helyi borok is elég finomak. Talán meg is kóstoltam ebből néhányban, meg azért még tovább fogjuk megkóstolni őket. Ez tény, hogy azért aki Badacsonyba eljön, és gyertek el tényleg, mert szerintem tökre megéri. Családdal is jó, hogyha bulizni jöttök is jó, mert vannak események, tényleg nagyon jó borok vannak, aki szereti a bort, de szerintem aki még nem szereti a bort, annak is. Egyébként igen, annak is érdemes megkóstolnia. Ja. És vannak alkoholmentes borok is egyébként, hogyha valaki az alkoholfogyasztás miatt nem szeretne, tehát megtudtuk, hogy vannak alkoholmentes borok is. Így van, a hisztiző lipsiknek vannak alkoholmentes borok, fogyasszátok egészséggel, de azt akartam mondani, hogy nem mindenki olyan szerencsés, hogy el tud ide jönni, és természetesen meg fogjuk nektek mutatni, hogy miféle dollárba kerül ez itt minden, ez a kis pász, ez a kis móka, de szerencsére vannak olyan szervezetek, amit majd mi is szeretnénk egyszer csinálni a Magyar Vándorral, hasonló koncepcióban, mint például a Medbike Budapest, akik, mit csináltak ők? Kérlek tisztelettel, hátrányos helyzetű családokat hoztak el nyaralni a Balatonra. Nem hiszem, hogy Badacsony-Tomajba hozták el őket, de teljesen mindegy. Olyan emberek jöttek el, olyan családok, akiknek soha nem volt eddig, vagy talán nem is lesz a jövőben lehetősége arra, hogy azt élvezhesse, amit mi most élvezünk, és szerintem ez egy nagyon szép dolog, és nagyon-nagyon nagy dicséret, és nagyon nagy respekt nekik. Abszolút. És csinálják így szép tovább. Kezdeményezés. Egyetértek, és egyre több ilyen kéne, tehát mi is igyekszünk jövőre, idén még nem tudjuk ezt összehozni, kivéve, hogyha támogatjátok a Magyar Vándort, akkor lehet, hogy még hamarabb is össze fog jönni, de azért majd meg fogjátok látni az adás végén, hogy egy főre lebontva mondhatom, hogy átlagos nyaralás, nem? Azért nem vittük túlzásba a fancyzést. Egyáltalán. Talán egyszer voltunk olyan étteremben, ami talán egy kicsit drágább volt a szokásosnál, de amúgy mi is a strandon eszünk, pedig az NSK-ból gyűjtünk. Úgy. Úgyhogy ti is támogassátok azokat, akik nem tehetik ezt meg, mi megtehetjük. Szerencsésnek érzem magam, hogy amiatt panaszkodok, hogy meleg van. Hát ez a problémánk az élben, de tényleg, hogy meleg van. Meg igen. Hogy fogy a sportfröccs. Úgy van, hát akkor ígyunk, és aztán menjünk fürödni. Menjünk fürödni. Egészség. Hát sziasztok! Itt vagyunk a Balatonon. Én már leteszteltem a vizet, marha jó. Körülbelül olyan, mint a pisi, de hűsít azért egy kicsit. Igen, azt mondják, hogy ilyen kb. 27 fokos most a Balaton víz, egy Badacsony-Tomajon. Hát tényleg elég meleg, a magyar tenger habjai nyaldossák a talpunkat. Bizony, és nem hagyhattuk ki a vízibiciklit sem, ami azért szerintem egy kulturális öröksége Magyarországnak. Abszolút. Bár jó, van más országban is, ez igaz, de szerintem de sehol az sem. is biztos, hogy magyar, és tőlünk vette mindenki. Hát vízibicikli, érted? Ennyi. Hát igen. A neve is magyar, nyilván, így hogy ez is magyar. Nagyon jó élmény, mert nekem sok minden nosztalgikus élmény felmerült, ami azért hiányzott. Neked is, kicsit. ami nekem önmagában a Balaton, bár én gyerekkorom nagy részét itt töltöttem, szóval nyilván nekem van egy másfajta kötődésem is, de nagyon szeretem a nagy vizeket, és nagyon szeretem az édes vizet, ami olyan hatalmas, és azért nem véletlenül mondják ezt magyar tengernek, bár azért talán egy tengertől még távol van, de azért így tetszik, hogy tényleg óriási, van hely, van tér, rengeteg lehetőség, rengeteg település. Ez hiányzik azért az NSK-ból. Milyen gyakran voltatok itt gyerekkorodban Balatonon? Szerintem olyan 10 éves koromig minden nyarat itt töltöttem. Akkor még volt nyaralunk, nem itt Badacsony-Tomajban, hanem Balatonmárjafürdő alsón. És picike faházacska volt, ilyen egyszoba-konyha, de nagyon jó emlékek voltak. Nálad? Én nem vagyok balatoni gyerek, megmondom őszintén, ugye Kalocsáról jövök, Kalocsa mellől. Így a Balaton nekem az gyerekkoromban abszolút egy teljesen idegen terület maradt, és talán akárhányszor voltam itt életemben, meg tudom számolni egy kezemben, hogy hányszor, mindig szakadt az eső jóformán. Talán pont kis kaptunk egy kis vihart, nyilván, a karma. Kicsit majdnem meg akartalak verni egyébként, de jó, csak majd. Most megúsztad, mert már éppen hazafele mentünk. Így van. De egyébként azt mondom, hogy amikor itt vagyok, jól érzem, hogy is mondod, sok a program lehetőség, jó képített strandok vannak, ez tök szuper. A víz kicsit melegebb talán, mint ami az ember hozzá van szokva, vagy ami az én hozzászoktam úgy más helyeken, de teljesen rendben van, és egyébként tényleg a táj, a kilátás, a jó borok, a jó kaják, egy jó kis lángos, amit azért, jó, már Münchenben is azért lehet kapni jó lángos, de azért alapvetően vannak olyan hungarikumok, amik inkább hiányoznak azért nekem még mindig. Egyetértek. Lángost még nem ettünk, és a legfontosabb kérdést azzal majd meg is fogjuk válaszolni, amit mindenki
mindenki akar tudni, de most azért eláruljuk, mert az árakról mindenféleképpen kell beszélni, mert annál fontosabb a világon nincs, hogy mi mennyibe kerül. Mennyiért béreltük a vízi biciklit, Ádám? 4500 forint. 12 2 euró mondjuk, kis túlzással. 11. Egy órára. Igen, egy órára, igen. Valahol ennyi, valahol több, valahol biztosan kevesebb, nyilván függően attól, hogy milyen népszerű a környék, vagy éppen mennyire nem népszerű, de szerintem egy nagyon jó pofa dolog, és hát még természetesen csúszdásat. Nyilván, majd se fogunk is csúszni, meg ugrálni bele a vízbe. Az árak egyébként engem megleptek. Számítottam rá, hogy magasak lesznek, de egyébként én azt mondom, hogy eléggé nyugat-európai árak vannak, mondjuk a kajáknál. Hát ebben már utolértük a nyugatot, ez biztosan így van. Ami engem inkább bántott, hogy voltunk olyan helyeken is, ahol az árak valóban nyugat-európaiak voltak, de a kaja minősége az semmilyen európai sem volt, tehát sajnos nem volt igazán jó, de szerencsére tapasztaltunk ellenpéldát is. Tehát voltunk olyan étteremben is, ahol szintén nem keveset fizettünk, de szerintem nagyon finomat ettünk, és a kiszolgálás is professzionális volt, nem tudok erre panaszkodni. Viszont igen, a környezet és a táj az nagyon szép, és ilyet azért nem látni ottan a nyugaton. Ez így van. Neked mi hiányzik még Magyarországról egyébként? Na most te is már lassan 10 éve jössz ki Németországban. Azért hiányzik nyilván, hogy az anyanyelvemen beszélhessek mindenkivel. Hiányzik a lazaság, például tegnap, amikor szakadt az eső. Nekem nagyon szimpatikus volt, hogy voltak fiatalok, akik ott az esőben a DJ előtt a színpad előtt táncoltak, és leszarták az egészet, tök igazuk volt. Én is csináltam volna, csak már túl benémetesedtem, meg túl öreg lettem ehhez szerintem. Bizonyos ételek természetesen hiányoznak, illetve szerintem a közeg meg van egy olyan ambienté, egy olyan flair ennek az egésznek, amikor főleg ha nyaralsz, amit nem tudsz máshol megkapni, ez minden országnak van egy sajátossága, ha Olaszországba mész, ha Spanyolországba mész, Brazíliába mész, mindenhol van egy olyan szerintem, ami sehol máshol nincs, és aki itt nőtt föl, annak nyilván ez egy kicsit vonzóbb. Meglátjuk. Neked mi hiányzik még el? Hát nyilván az ilyen jó kis hungarikumok, mint a jó kis házi pálinka, a túrórudi, a lángos, nem tudom, jó kis harcsapaprikás, ilyeneket azért nem nagyon lehet beszerezni Münchenben, vagy hát csak helyek közzel. Mangalica, fasír. Mangalica. De például tök fura, hogy itt vagyunk a strandon, és így hallgatom az embereket, és nyilván magyarul beszél mindenki. El sem megcsapja a film, hogy itt valaki magyarul beszél. Ja, persze, mint mindenki más is egyébként. És nyilván, hogy idén nem voltam még sokat itthon, meg tavaly sem. Így ez kicsit ugye elsőre szokatlan. De nekem inkább az idő hiányzik, hogy legyen arra az embernek ideje, hogy hazalátogasson, és itthon töltsön egy kis időt, pihenjen. Szerettek, amikor hazajössz, nem tudom, egy hétre, vagy valamikor csak egy hosszú hétvégére, az végig rohanás igazából. Az nem pihenés, és kikapcsolódás. Nem tudsz felfedezni a jó kis helyeket, mert a családot, meg a barátokat látogatod végig. Elég szigorú menetrend alapján, és az inkább egy ilyen stresszes, hosszú hétvége, amit visszamész Münchenbe, és mondod, hogy most akkor kéne megint egy kis szabadság, kipihenjem a szabadságot. Pontosan, ahogy mondod, és jól is, hogy mondtad, a család meg a barátok. Hát nyilván azt hiányzik a legjobban, azt szerintem nem is kell külön megemlíteni, mert ők talán a legfontosabbak. Ez nekem is hiányzik. Apropó barátok, tudnátok úgy tekerni, hogy a nap mögöttünk legyen? Köszi! Igen, hát ma már jó munkaerőt nehéz találni, az az igazság. Igen, erre valók a barátok. Erre valók a barátok, de ami viszont nem hiányzik, ez a rohadt meleg. Na ez mondjuk tényleg nagyon durva. Igen. Szerintem mártozzunk is lassan. Megint. Aha. Én megint, te először, vagy nyomjuk egy seggest? Mi mást? Mi mást? Jól van. Gyalog minden messze van a lusta NSZK-soknak, ezért a Babó a tökéletes utazási megoldás. A badacsonyi lankákon keresztül juthatunk be a centrumba, környezetkímélő módon és díjmentesen. A Babóval utaztunk egyet. Hát ez zseniális, ezt komolyan mondom. Kellene minden balatoni településre, meg minden egy ilyen településre. Jó sofőr is hozzá. Van egy ilyen nagyon kedves úr vezetett minket. Köszönjük szépen. Viszlát! Viszlát! De sajnos van olyan is, amikor a természet törli az esti terveket. Mindegy, örökké nem eshet. Igen, a tegnapi nap után ma az utolsó napunkat töltjük Badacsony-Tomajban. A tegnap bemutattuk nektek a strandot, láthatjátok, hogy
milyen szép kis hely, milyen frankó az egész, tudjuk nektek ajánlani, és ráadásul miután elhúztuk a napágyunkat a 77 000 fokból be az árnyékba, egy meglepetés vendég költözött a helyünkre. Ki is volt az Ádám? Bizony, Varga Judit egykori igazságügyi miniszter, tehát a tiszteletét a Badacsony-Tomai strandon. Noha nagyon sok kérdést feltettünk volna neki nagyon szívesen, hiszen nem volt egyedül, egyik kisfiával volt kint strandolni. Ezt még fontosnak tartottuk, hogy noha Varga Juditot nagyon szívesen kifaggatnánk nagyon sok mindenről, nekünk a gyermekvédelem valóban fontos, és a gyerek nem tehet arról, hogy anyukája milyen politikai munkássággal bír, éppen ezért hagytuk őket nyugodtan strandolni és élvezni a jó időt, meg a strandot. De aztán Újhelyi István is megjelent egyébként, volt egy-két számomra ismeretlen celeb emberke is. Nyári Dia említették nekünk, nem igen. Tudjuk, hogy kicsoda. Természetesen felvételeket sem készítettünk a Varga Juditról, meg a kisfiáról sem. Annyit viszont el tudok mondani, hogy a kisfiú egy nagyon vagány cuki kis csávó volt, és úgy gondoltuk, és focizott is talán. Focizott is, tök jól el volt a strandon, jól érezte magát, ezt semmiféleképpen nem akartuk volna megzavarni. Ezért hallgattunk is, ismerősöknek sem mondtuk el, hogy ott van, nehogy valaki kiküldje a médiát. Ezt légy szíves, ti is tartsátok tiszteletben, ha találkoztak olyan celebritással, akár szeretitek, akár nem. Azért nekik is van egy privát szférájuk, és amíg nem börtönben ülnek, addig joguk van mindenhol mászkálni. És főleg a gyerekekre gondoljatok mindig, mert ők nem tehetnek arról, hogy hova születtek. Így van. Sajnos a nyaralásunk a végéhez közeledik, lassan haza kell menni, viszont még kisüt a nap, egy utolsó csobbanásra van még időnk, úgyhogy még elmegyünk csobbanni egyet, aztán utána el fogunk tőletek köszönni. Bizony, és egy kis szünetet tartunk most, igyekszünk azért rövid videókkal jelentkezni még, mert még el fogunk jutni a nagy Büdöspestre, a nagy birodalom fővárosába, és hát ha onnan is sikerül még egy-két, de a hajó is indul, mi is induljunk egyet csobbanni. A lángosra még nem válaszoltunk. Ó, igen, majdnem a legfontosabb kérdést elfelejtettük, hisz mindenkit csak az érdekel, hogy mennyi a lángos a Balatonon. Így. Hát ennyi a lángos, nem tudom, mire számítottatok, többre vagy kevesebbre, több helyen is voltunk, a különbség 100 forint ide-oda. Egyébként jókat ettünk, nem lehet panasz rá. Abszolút teljesen korrekt volt, vagy nagyon finom volt minden, ettünk bundás kenyeret, jó kis turudis palacsintát, lángost, hekket ettél tegnap. Ó, már ezerféle dolgot. Magyaros ízekben most feltankoltuk, hogy aztán München meg kibírjuk a szürke hétköznapokat. Bizony, bizony, így csináljuk ezt, aztán visszatérünk majd az NSK-ba, kövessetek így minket továbbra is. Elmegy mögöttük a hajó, legyetek jók, mi meg megyünk csobbanni. Így, sziasztok! Na, Ádikám, finom a Magnum? Finom, igen. Meg is botránkoztam, mert drágább itt, mint egy müncheni benzinkúton. Egy Magnum 4 euró. 1600 forint volt. 1600. 1600 krajcár volt? Azt a kurva. Az komoly. Ja. Az, igen, az 4 birodalmi euró. Hát figyeljetek, azt tudjuk javasolni, hogy akkor jégkrémet ne egyetek semmilyen strandon sem, inkább csináljátok magatoknak otthon. Lehet, hogy jobban jártok vele. Egyetek lángost. Vagy egyetek lángost. De jó íze van legalább? Egyetek finom. Ja, ennyiért is legyen is jó. Itt az utolsó strandolós napunk. Sajnos most már el kell hagynunk ezt a gyönyörű helyet. Nem tudom, hogy fogjuk túlélni az őshazában a további napokat, de remélem, hogy mindenféleképpen élvezetes lesz. Igyekszünk titeket értesíteni, hogy milyen az anyaország. Kövessetek minket, maradjatok velünk. És Ádámmal egy... Ádám! Ádám, hol vagy? Ádám! Ó, bazd meg! Lepedett a meló, indul a vakáció. Húzunk le a balcira, vár a panzió. Strandpapos napszemüveg, meg a jó kis szalmakalap. Nézd, ahogy a nap süt, az életünk, hogy szalad. Balaton, Balaton, minden nap egy maraton. Lángos hek, meg egy nagy pohár hideg fröccs. A hőség majd megöl, de ki bánja ezt? Pisi meleg a víz, te belelépsz és jobb lesz. A strandon mindenki boldogan elhever. Fagyit nyal a gyerek, az apja sört vedel. Sét a mólon, jégrém a kézben. A napsüti az arcod, de te már rég totál kész vagy. Balaton, Balaton, minden nap egy maraton. Lángos hek, meg egy nagy pohár hideg fröccs. A hőség majd megöl, de ki bánja ezt? Pisi meleg a víz, te belelépsz és jobb lesz. A strandon mindenki boldogan elhever.
fagyit nyal a gyerek, az apja sört vedel. Sita a mólón, jégkrém a kézben, a nap süti az arcod, de te már rég totál kész vagy. Balaton, Balaton, minden nap egy maraton, lángoság meg egy nagy pohár hideg fröccs. A hőség majd megöl, de ki bánja ezt? Kicsi meleg a víz, te belelépsz és jobb lesz. Napernyők alatt lassan hűl a koktél, egy kis badacsonyi feeling, ez neked is belefér. Aztán jön az este, tánc a parton, a Balaton az élet, nem csak a vakáció. Balaton, Balaton, minden nap egy maraton, lángoság meg egy nagy pohár hideg fröccs. A hőség majd megöl, de ki bánja ezt? Kicsi meleg a víz, de belelépsz és jobb lesz. Körbevesznek a legjobb parti arcok, zabálok, piálok, és a Varga Gyucival bötyizok. Minden pengő megérte, nem kérdés, a Balatonnál nyaralok.